Semmi. Na mehetsz, Zoli. Hajrá. Csak egy fogom, join. Várjál, megnézem, hogy hol a belépő. De PV. Onnan most jó, igen. Azt igen. Ott a... Ja. Azt a kurva! Jönnek! Mi van? Belépő, nézd meg! Vegyed bimbo. Az igen. Veszed bimbo. Igen. Azt a kurva! Ez nagyon kemény. Azt a... Hú, basz, figyelj, mindjárt roham lesz, te mekkora? Azt a... User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Ciao. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Hello. User joined your channel. User joined your channel. Hello. User joined your channel. Kéne az alkalmi. User joined your channel. User joined your channel. Ó, vagyunk User már. joined your channel. Hát vagyunk. Geci, ennyi embernek kell az a... Hát Azt engem a kurva esélyem élet. sincs megnyerni. Nekem Szilverek sincs. lefelé. User Szilverek joined your lefelé. channel. Hát Geci, Hát esély akkor sincs léphetsz. megnyerni. Hányan vagytok? User joined your channel. Így nem lehet User megnyerni. joined your channel. Mi van, ha User joined befelé? your channel. Sziasztok. Fog már Jö. venni. User joined your channel. Csak mondjárném. Na kérj csöndbe legyen Hey, mindenki. Csicska wake vagy up. Ádám. Jó van, csönd legyen. Csicska vagy Ádám, meg Melyik Csicska az vagy Ádám? Ádám. User joined your Szar vagy channel. át, Anyád az szar. Ádám. Joined your channel. Jó reggelt. Ú, de szájba basszál az Ádám. Hello. User joined your channel. Még várok egy kicsit, hogy bejöjjenek. Mert elég sokan van. Ádám, nyomorék User vagy, joined bassz. your De Geci, channel. semmi mennyi ember van itt. Ádám. Mindjárt lefogyatás. Jó, már magad, mert felrúglak. Mi van itt? Mondom, bazd meg, gyere ki, ha gondod van. Erre inkább nem Már mondok elég semmit. durva fiúk. User joined your channel. Recording. Ez RDJ volt. Anyádnak is bazd meg a Lukát. Gyerekek, kicsit. Szeretjük a szipút. Na, elindítottam, Elmo- és elvileg a Egy perc. Bödör Bence nyert. És Én vagyok. Rádírok Persze. a és majd küld már el azt a Nem mondod komolyan. Anyád vagyok. Nem mondod komolyan. Azért gratula. Ez az. Jó, két katica, három kiskacsa, Egy almafa, almafa, kettő kakica, három kiskacsa, egy, kettő, három, négy szívó, öt millió, hat millió, négy, hat, nyolc serpenyő, kilenc serpenyő, Itt vagy, Szeretnétek még egyszer? Igen. Pont! Igen! Akkor gyerünk! Egy alfa, kettő katica, három kiskacsa, egy, kettő, három, négy porszívó, öt millió, hat millió, hét repülő, nyolc serpenyő, Disconnected. Connected. Én Channel is. switch. Jaj, hallod, ez Na kész. milyen Ez- volt? Brutál. vágod. Hallod, amikor elkezdték a kerekmesét, én besírtam, akkor volt vége. Én is mondom, Bazd ez meg. a koncert. Kurva jó volt. Almafa koncert. És még, hallod, még ott vannak. Biztos örülhet a tulaj, hogy felhívtál ilyen 100 embert oda. Ez több volt szerintem, mint 100.